A csapadékos hónapok után most kedvező a Balaton vízszintje, bár a tópartja még havas, a szakemberek már beüzemelték a nyaralókat és a vitorlásokat segítő viharjelző rendszert, amilyen most a húsvéti hétvégén indul el. Nem is merünk többet ráadni, mert nagyon éles és rontja a szemet. Ez az új LED-lámpás viharjelző. Húsvét hétfőtől 10 helyen már ilyen működik a Balaton partján. Ezeket sokkal messzebbről látni lehet, mint a régi villanó csöveket, és akkor is tovább működnek, ha esetleg egy nagy vihar áramszünetet okoz. 90 foktól 360 fokig képes tulajdonképpen a jelzésnek a kiadására, és a fényerejét is tudja szabályozni, és a fényerő szabályozás mellett ezeknél a lámpáknál megoldható, hogy ha az áramkimaradás esetleg bekövetkezik, akkor 6-8 órán keresztül saját áramforrásról még működik. Az utóbbi években másfélszeresére nőtt a viharjelzők száma. Idén áprilistól október végéig már 31 fix és 16 mobil állomás működik majd a Balatonnál.